Biztonság vagy szabadság? Párizs 2015. november 13-a. Visszább! Menjenek visszább! Megyünk! Még! Emlékszünk. Minden nagyon gyorsan történt. A november 13-ai támadások másnapján még a sokkoló képek hatása alatt voltunk, és a halottakra emlékeztünk. Kábult és meghökkent állapotban voltunk. Csupán 3 nappal később François Hollande francia elnök kongresszusra hívta össze a Versailles kastélyba a nemzetgyűlést és a szenátust. Tiszteleg! Franciaország háborúban áll. A Párizsban és a stadionnál történt péntek esti cselekmények háborús tettek. A köztársaság elnöke! Köztársaságunk nem adja meg magát ezeknek a hitványgyilkosoknak. Szeretném, ha az állam teljes erejével polgártársaink biztonságát szolgálná. Meg kell tehát védenünk magunkat, méghozzá sürgősen és hosszú távon. Az éjszaka folyamán elrendeltem a határellenőrzés azonnali visszaállítását, és kihirdettem a szükségállapotot. Úgy döntöttem, hogy a parlament elé terjesztünk egy törvényjavaslatot a szükségállapot 3 hónapra történő meghosszabbításáról. Mindannyiunk biztonsága érdekében kérjük, figyeljenek csomagjaikra és tartsák magukhoz közel. Azonnal jelentsék, ha elhagyott csomagot találnak. Figyelem, biztonsági közlemény. Anélkül, hogy felfogtuk volna, mi is történt velünk, a szókincsünk jelentősen bővült. Kihallgatás, letartóztatás, házi őrizet, házkutatás. Ez a sok hivatalos eljárás nem túlzó egy kissé? Rég nem tettünk fel ilyen horderejű kérdéseket. Olyan helyzetben vagyunk a november 13-ai események után, ahol kérdéses, hogy még tudnak-e ártani nekünk a terroristák, akik elkövették ezt az aljas bűncselekményt. Mi alatt önnel beszélek, továbbra is vannak a merénylettel kapcsolatban álló személyek, akik menekülnek, vagyis a köztársaságunk továbbra is veszéllyel néz szembe. Még a merényletek éjszakáján döntés született arról, hogy további 1500 fő katonai erősítést küldjenek. A terrorizmus elleni küzdelem eszközeinek teljes arzenálját gyorsan felvonultatták. De egyesek számára ez sem volt elég. A külföldieket utasítsuk ki, a kettős állampolgárok hazai állampolgárságát vegyük el, és ami a probléma gyökere, tartóztassuk le azokat a francia születésű állampolgárokat, akiktől joggal tarthatunk. Már a Versailles kongresszus másnapján szétmállott a Nemzeti Egység. A biztonsági intézkedések mindennapossá tételével nem uraljuk a helyzetet. Mindezzel hozzájárulunk, hogy egy félelemmel teli és az általános megfigyelés által átitatott légkör alakuljon ki. Ezzel szemben a prioritás az igazságszolgáltatás és a rendőrség hírszerzésének megerősítésén, valamint a terrorizmus elleni harcon van. Akaratlanul is feltettük a kérdést. Meddig vagyunk hajlandóak elmenni a szabadságunk védelme érdekében? Nagyon alaposan kell ellenőriznünk azt a belügyminisztert, aki minket is megfigyel, és csak akkor érthetjük meg, mi is folyik ma Franciaországban. A RED kommandósai a rendőrség szervezett bűnözéssel foglalkozó brigádjával, a BRI-vel együtt első helyről nézhette végig a november 13-ai Bataclani merényletet. 5 nappal később pedig már Saint-Denisben rohamoztak meg egy lakást, ahol 3 elbarikádozott dzsihadista meghalt és 4 kommandós megsérült. Két héttel az események után ebben a nehéz és feszélyezett légkörben kellett a RED-nek megerősítenie annak a 150 állami vezetőnek a biztonságát, akik a COP21 nevű rendezvényre Bourgetba érkeztek.
A klímaváltozásról szóló nemzetközi konferenciát végül megtartották annak ellenére, hogy egyes delegációk újabb merényletektől tartottak. A konferencia alatt merültek fel az első kérdések a szükségállapottal és a szabadsággal kapcsolatban. Indulás! A félelem, hogy a terroristákkal újra találkozunk, és a szükségállapot lehetséges nemzetközi vízhangja nagyon lesújtó. Nem arról van szó, hogy nem félnek a haláltól, hanem hogy akarják. Számukra ez a cél, a legfelsőbb cél. És onnantól kezdve, hogy ez van a fejükben, és bármikor meghalnának, különösen a Reddel szemben, semmilyen hatással nem lehet rájuk az ember. Az egyetlen dolog, amit értenek az, ha azt mondjuk, ránk lőttél, akkor megölünk téged. De ez nem érdekli őket. Nemhogy nem érdekli őket, hanem direkt akarják is. Ezt hogyan lehet kezelni? Hogyan? Nehéz, de ez van. Jó napot! Franciaország nagy pénzt fordított a biztonságra, hogy ez a találkozó létrejöhessen. Soha nem volt ekkora mozgósítás az országban. Csak a Bourget területén 2800 rendőr teljesített szolgálatot, és több mint 6000 embert vezényeltek ki Párizs szerte. Az auditoriumban rendezkedünk be. Azért itt, mert vészhelyzet esetén az összes jelenlévő VIP tagot itt tudjuk elhelyezni. Egy mesterlövész van ennek az épületnek a tetején, illetve ezen. Így fedezni tudják az egész területet. A tömegközlekedést, a légteret, az utakat és a határokat is mind megfigyelik. A szükségállapot során a francia hatóságok a vendégek biztonsága érdekében bevezetett intézkedésekkel nagyon messzire mennek. Mindenki szeme láttára 24 aktivistát helyeztek házi őrizetbe, megelőző jelleggel, erőszak gyanújával. A szükségállapot és a COP21 alatti tüntetések tiltása ellenére több ezren dacoltak a döntéssel. Lögdösödés kezdődött a rendfenntartók és a legkeményebb tiltakozók között. Fölmerül hát a kérdés. Ha a szükségállapotnak a terrorizmus elleni küzdelem a célja, miért helyeznek egészen más természetű tüntetőket házi őrizet alá? Megkérdőjelezünk számos egyedi esetet, nevezetesen, amikor Dordogne és Reni tüntetőket, akiknek semmi közük sincs a dzsihadistákhoz, házi őrizetbe vesznek és házkutatást tartanak náluk. Nem akarom és nem tudom elfogadni, hogy a biztonsági erőket ma azért vonjuk felelősségre, mert a köztereken rongáló és a rendfenntartó erőket önszántukból megdobálók semmilyen tiszteletet nem mutatnak az állam és az azt szolgáló egyenruhások irányába. Soha nem fogom elfogadni. Az, aki itt ezt teszi és háborog, köztük ön, Monsieur Mamer, az teljesen felelőtlen. Ami pedig a pártja aktivistáit illeti, semmilyen házi őrizet nem volt. Csak azok az egyedülálló személyek vannak házi őrizet alatt, akik erőszakosak. Nem ismeri a szöveg ellenvetéseit és azt, amit elhallgat. Ez egy hatalmas vita kezdete, ahol számos jobb és baloldali vonja kétségbe a szükségállapot igazi küldetését, valamint a hatékonyságát. A mi stratégiánk, és belügyminiszterként az enyém is az volt, hogy megtegyünk számtalan adminisztrációs lépést, és ezzel megdöbbentsük a velünk szemben állókat, és azokat, akik csapást mérhetnek ránk. Tudtam, hogy az idő előre haladtával azok, akik házkutatás vagy házi őrizet elé néznek, eltüntethetik a fegyvereket, bizonyítékokat és dokumentumokat.
A belügyminiszter és a terrorelhárítási csoport hatalmas vitákkal és nyugtalansággal kellett, hogy szembenézzen. A szükségállapot alatt itt beszélik meg, gondolják ki és koordinálják az összes terrorellenes akciót. Törvény határozza meg a szükségállapotot. Egy olyan törvény, amit 1955-ben demokratikusan szavaztak meg. Vagyis innentől kezdve, ha a törvényben foglaltakat tiszteletben tartjuk, ami jelen esetben is történt, akkor továbbra is jogállam van. Akik megkérdőjelezik a jogállamiságot a szükségállapot során, azok társadalmunk demokratikusságát támadják. Red székház. Ez a jogállam a téma a Red emberei között. A terroristák támadásának módszerein túl a jogról és az államról beszélnek. Már nem repülőgépeket vezetnek tornyoknak. Az olyan merényletek, mint amilyen a londoni vagy a spanyol metróban, illetve a vonatokon volt, már nem létezik. Talán még lesz, nem tudom. Manapság olyan terrorizmust élünk meg, ami nem kerül sokba. Nem drága és gyors megszervezni. Csak egy vagy két ember van mögötte, mégis hatalmas károkat okozhat és sok halottat. Ezt csupán 2-3-4 fő el tudja érni. Ez okozza a problémát is. Mit kezdjünk ezzel? Menjünk át még egyszer a dolgon. Sok problémát megoldunk, ha megnevezzük a bajt. Iszlám állam. Menjünk sorba. Az iszlám állam egy terrorszervezet? Igen. Vannak, akik oda mennek, és az oldalukon harcolnak. Akik ténylegesen azért mennek oda, hogy a terroristákat segítsék. Ebben egyetértünk, azt hiszem. Attól kezdve, hogy ezek az emberek visszajönnek, és itt támogatják a terroristákat, lehet ugyan, hogy nem ellenünk, hanem az amerikaiak, vagy bárki más ellen. Nos, ettől a ponttól kezdve szerintem veszélyes emberek és terroristák. Lehet, hogy itt még semmit nem csináltak. Talán nem is fognak. Nem tudom. De talán nem is lényeges. Oda mentek. A terroristákkal harcoltak. Mert hogy ott azok vannak. És amint visszajönnek, mi elkapjuk őket. Beszéljünk Guantanamo-ról. Van S-akta Amerikában is. Készek vagyunk lépni. Le kell csukni őket. Akkor is, ha nem csinált semmit? Akkor is lecsukjuk őket. Volt azért ballépés. Volt az is. Volt ballépés. Talán nem tartjuk tiszteletben a törvényt. Talán átléptünk egy határt. Lehet, hogy a határt kéne egy kicsit máshogy megszabni. Átszabni a határokat, törvényt módosítani. Ezzel átengedhetjük a helyet egy rendőrállamnak. Mindez tényleg aggodalomra ad okot. Komolynak kell lennünk. Nem fogunk belülből Guantanamo-t csinálni. Nem fogjuk újra nyitni az Ördög-szigetet. Cayenne-Guyanban? A kormányzásunk sokat fejlődött. Ez még mindig egy vendégszerető, szabad ország. Nem vehetünk fallal körbe egy egész országot. Nem építhetjük újra a berlini falat. Inkább elkészítünk egy biztonsági hálót. Látnunk kell, hogy ez egy háló. Breton vagyok, számomra elég világos. Bár megpróbáljuk szorosra fogni a hálót, de ügyelnünk kell arra, hogy azért a személyes szabadsága mindenkinek megmaradjon. Vagyis esetlegesen átereszti azokat a terroristákat, akik annyira összehúzzák magukat, hogy átférjenek a lyukon. Egy nagy hal nem fér át rajta. Csak ha elég intelligens ahhoz, hogy lefogjon, és a hálón belül hízzon meg újra. Istennek hála, van egy pár hal, aki fennakadt. Azonban, ha túl szoros, akkor oda a szabadság. A szükségállapot és a visszaállított határellenőrzés dacára ezen a hálón szökött át egy terrorista a belgiumi Molenbeekbe.
A határon, amelyről azt hittük eltűnt, és most hirtelen egyik napról a másikra visszatért. Újra volt ellenőrzés és vizsgálat. Majdnem elfeledett képek mai csomagolásban. A helyzet a következő. A párizsi merényletek miatt november 13-án meghozott szükségállapot keretein belül járunk el. Gyorsan bemutatkoznék. Courvey hadnagy vagyok. Én vezettem a Cambrai autós szakaszt, és én tartom a reggel 8 órai eligazítást is. Kiemelten fontos tengelyen helyezkedünk el Franciaország és Belgium között. Az önök feladata, hogy átkutassák a gépjárműveket, bármely irányba is haladjanak. Fontos az alapos átvizsgálás során az összes utast beazonosítani, valamint a járműről megállapítani, hogy lopott-e. Egy államügyészi felhatalmazás teszi lehetővé számunkra mindezt, illetve azt, hogy a gépjárművet át is kutassuk. Rendőrkutyás kollégák is segítenek a fegyverek és a lőszer keresésében. Rendőrség, jó estét, uram! Szeretném elkérni a jogosítványt, forgalmi engedélyt, valamint az utasok személyi igazolványát. Szükségállapot során több ellenőrzést végzünk, vagyis több embert tudunk letartóztatni. Így szélesebb körű ellenőrzést hajthatunk végre, és azokat is megtaláljuk, akiket már régebb óta keresünk. Nagyon hasznos. Akiket más miatt keresnek? Igen, akiket nem a terrorizmus miatt körözünk. Az egyéb bűncselekmények elkövetőit is el tudjuk kapni. Kérem, állítsa le a motort. Kérném szépen a jogosítványát, a forgalmi engedélyét, valamint az összes utas személyi igazolványát. Az ön jogosítványa hol van? Sajnos nincs nálam, csak a személyi. De nekem az ön jogosítványa kell. Ez a jogosítványa mellettem ülőjé. Nincs jogosítványa? Mert ön vezetett. Otthon hagytam. Rendben. Egy kutya átvizsgálja a gépjárművet. Szálljanak ki és helyezkedjenek el a gépjármű mögött, amíg a kutya dolgozik. Mi az? Pénz? Találtunk 2 borítéknyi pénzt. Ez érdekes lehet. Van készpénzfelvételi bizonylatuk? Vagy bármi? Bankszámlám van, amit meg tudok mutatni a telefonon. Igen, az jó volna. Mikor vette fel a pénzt? Hát, az anyukám adott egy keveset hozzá. Ez itt mi? Ez egy átutalás a munkahelyemről. Azzal azért tisztában van, hogy egy ember, aki 1800 euróval mászkál fizetés nélkül, azért elég gyanús. De látta, hogy van fizetésem. Nekem is van. Mégsem flangálok 1800 euróval a zsebemben. Hát jó, igen. Elsősorban fiatalokat keresünk, külföldi vagy párizsi rendszámmal. Célzottan. Célzott keresés, az önkény és a külső alapján történő ellenőrzés veszélye. A szükségállapotban lévő Franciaországban az egyértelmű biztonsági túlkapások nyugtalanítóak. Legfőképpen azért, mert a terroristákénál különböző profilú személyek is fennakadnak a hálón. A szükségállapot mást is szolgál a terrorizmus elleni harcon kívül? Ennél a válasznál nagyon pontosnak kell lenni. Nem csak azokat fogtuk el, akik biztosan vagy feltehetően egy terrorista műveletben vettek részt. Olyanokat is elkaptunk, akik fegyverrel vagy drogokkal kereskednek. Mivel tudjuk, hogy van összefüggés egyes bűnözői csoportok és a terrorizmus között. A bűnözőknél tartott házkutatások kiválóak arra, hogy elérjük a terroristákat. Talán. De akkor a szükségállapot során hol ér véget a házkutatás és a házi őrizet?
Meddig megyünk el a terrorizmussal többé-kevésbé közvetlen kapcsolat felkutatásában? Rendben. Van valami a zsebében? Semmi? Semmi. Forduljon meg. Köszönöm. Szedje fel a kezét. Jó, ne mozduljon. Jól van, rendben. Meg vagyunk. Ha olyan helyzetnek a tanúi, amely veszélyezteti az önök vagy más biztonságát, kérjük azonnal hívják a segélyszámot. Sajnos háborúban állunk, ahogy a köztársasági elnök is megmondta. De ez egy modern háború. Az a nehéz és szörnyű a dologban, hogy nem olyan, mintha háború lenne. De mégiscsak az, mert a fenyegetés láthatatlan és váratlanul jön. Néha érdemes feladni egy kis szabadságot, hogy szavatolni tudjuk az emberek biztonságát. Azt hiszem, az élet előrébb való számos szabadságnál. Csökkenteni a szabadságot a biztonság érdekében. Jogos, de csak akkor, ha ez nem megy a jogállam rovására, és csak időleges. A szükségállapotot, amit 12 napra terveztek és meghosszabbították. Ki tudja még meddig lesz csorbítva a szabadság? Ha fenntartjuk a szükségállapotot, azt kérdik, örökké tart-e. Ha abba hagyjuk, akkor azt mondják, észszerű-e a lépés. Nem akarjuk a végtelenségig elnyújtani, mi sem. Azért érvényesítettük a törvényt, mert a jogi körülmények adottak voltak. A szükségállapot azonban a jogállam eleme és nem annak csorbítója. A tervezett rendkívüli intézkedések nem ellentétesek a köztársaság elvével. Ezek olyan intézkedések, amelyek rendhagyóak ugyan, de a jogállam szülte. Annak megfelelően kell használni, ahogy azt előirányozták. Ahhoz azonban, hogy láthassuk, hogy a jogállamot tiszteletben tartják-e, nem elég a jéghegy csúcsát nézni. Meg kell vizsgálnunk, honnan jön az információ, aminek révén házi őrizetet rendelnek el, vagy házkutatást tartanak. Ez az SCRT, a Központi Nemzeti Hírszerzési Szolgálat, korábbi ismertebb nevén RG általános hírszerzés. Az egész országból jövő információk itt futnak össze. Olyan bejelentésekkel foglalkozunk, amelyek viszonylag gyenge lábakon állnak. Vagyis a szomszéd mesélte? Ez lehet egy szomszéd bejelentése, vagy akár egy munkahelyi közeg, ahol az alkalmazott megváltozik. Ha nem rázkezett nőkkel, erre kell gondolni? Igen, van egy család, aki aggódni kezd, mert a lányuk vagy a fiúk megtért, és nagyon szigorúan követi az iszlámot. Minden ilyen bejelentést először természetesen kiértékelünk a nemzeti hírszerzéssel. Ezeknek a bejelentéseknek egészen pontosan 2014 tavasza óta nagyon nagy hasznát vesszük. Számos radikalizáltról szóló jelentést vizsgálunk, és igyekszünk nagyon pontosan beazonosítani, mert vannak olyanok, akiknél felmerül a gyanú, de valójában nem erről van szó, csak sima megtérésről. En faisant preuve de discernement, je veux dire, il y a des cas de radicalisation suspectés comme radicalisation qui n'en sont pas, qui sont simplement des convictions. Ilyenkor gyanakodnak? Pontosan, gyanakodni kezdünk. Csak feltételesen tesszük. Vannak esetek, amikor cselekedni kell, amikor hivatalos lépéseket kell tennünk. Az eredmények láttán sokszor, talán a legtöbb esetben, egész egyszerűen lezárjuk az ügyet. Nincs tovább miért gyanakodni. Vannak azonban olyan esetek, ahol a gyanú, hogy a személy labilis, bizonyosságot nyer, vagy teljesen beigazolódik. Mi az egész országban ott vagyunk. Val d'Oise megyében a szükségállapot bevezetése óta már nagyjából 50 házkutatást tartottak a hírszerzés információi alapján. A helyi hírszerzés munkája segít megérteni, hogyan merül fel a gyanú, vagy éppen mikor bizonyosodik be.
A november 13-ai merényletek után elárasztottak bennünket a bejelentések. Normális esetben 15-20 bejelentés érkezik egy hónapban. November 13-át követően körülbelül 50-et regisztráltunk. A legtöbbet a jól ismert Nemzeti Megelőzési Központ platformján. A zöld számon? A zöld számon, pontosan. Tehát 50-et. Amikor azt mondom, hogy elárasztottak minket a bejelentések, akkor tényleg erről van szó. Van, ami alaptalan. Például, amíg korábban azt mondták, a férjem pedofil, mikor a gyerekekre vigyáz, meg fogdossa őket. Most azt mondják, a férjem egy gonosz terrorista, Szíriába akarja vinni a gyerekeket. Ez így működik. Van, amikor igaz, és tényleg ez a helyzet, és van, amikor nem. Olyankor tudjuk, hogy az asszony csak a férjét akarta bosszantani egy ideig. Meg kell indokolni, amit mondunk. Nem lehet csak úgy bejelentéseket tenni. Ezzel lejáratódna a szükségállapot intézménye? Pontosan. Azért vagyunk itt, hogy elvégezzünk egy munkát, hogy megkeressük a radikalistákat, intézkedjünk a fenyegetésekkel szemben, és megoldjuk azokat. Tehát, hogy elkerüljék a szükségállapot lejáratását, meg kell bizonyosodniuk a valóságról a döntés előtt. Ma este egy maroknyi csoport ennek keretén belül figyel meg titkosan egy imaházat. Rendben. Mehetünk? Igen. Akkor indulás. Ma egy olyan radikális imaház környékén fogunk megfigyelést végezni, amit korábban hivatalosan bezártak. Ennek ellenére a forrásaink szerint viszonylag nagy a mozgás éjszakánként odabent. Majd hajnalban mindenki eltűnik. Néhány hete rendszeresen megfigyeljük a helyet, hogy folytathassuk a vizsgálatot, és esetleg hivatalos eljárást is indítsunk. Akkor indulás. A sugárútig kövesselek? Igen, odáig. Aztán bebújsz a dobozba, ahogy mondtam. Mi elmegyünk másfele. A dobozba bújni annyit tesz, hogy egy olyan átlagosnak tűnő autóba szállnak, amelyik lesötétített ablakokkal rendelkezik. Itt egyelőre nincs mozgás. A többi kolléga a másik oldalon van. Az épületnek van egy főbejárata. Ez a hátsó része, ahol mi vagyunk. Van egy kis kertkapu, ami a sugárútra néz, és amit felfeszítettek. Ott tudnak bemenni. 4-5 órányi megfigyelésből körülbelül 10 másodperc lehet érdekes számunkra. 10 másodperc nagyon sok segítséget nyújthat nekünk. Mindössze 10 másodperc. Nem volt tevékenység az imaháznál. Rendszeresen folytatjuk a megfigyelést ezen a bezárt helyen, hogy kiderítsük, kik találkoznak itt éjszaka. Ez időpocsékolás volt, vagy nem? Nem, egyáltalán nem volt az. Amikor egy imaházban lévő éjszakai tevékenységről kapunk bejelentést, akkor rendszeres megfigyeléssel meg kell állapítanunk a tényleges jelenlétet, hogy végül elindítsuk a megfelelő adminisztratív lépéseket. Ebben az esetben a hely bezárása nem teljesült. Valós veszély a radikalizáció Valdóázban? A radikalizáció számos negyedet érint a körzetünkben. Sőt, tovább megyek. Argenteuil közigazgatási területén is. Jelenleg elég nehéz a helyzet, mert a megfigyelt személyek nagy része elment. Olyanok is vannak, akik jobb családi körülmények közül jönnek, valamint megfigyelhető a radikalizáció női esedése is a körzetben. A helyi radikalizáció mértékét a prefektúrán mérlegeli.
A szükségállapot során nem egy bíró dönt a házkutatásokról és a házi őrizetről, hanem az információk alapján a prefektus. Ez a hivatali döntéshozatal a bíróságival szemben. Felvetődik a kérdés az igazságszolgáltatás szerepéről és ellenőrzési lehetőségéről egy rendőri akció során. A prefektust különböző hírszerzési források látják el bizalmas információval, de egyiknek sincs jogilag megalapozott bizonyítéka. A napirendünket kezdjük az imaház bezárásának a vizsgálatával. Van egy emberünk, aki ott van tegnap óta. Az imaház a Biztonsági Bizottság döntésének és a polgármester rendeletének értelmében bezárt. Gyanús volt az egyik hely, ezért ellenőrizni kell, hogy kint van-e a pecsét, amit a döntés értelmében helyeztünk el. Javaslom, hogy végezzük el ezt az ellenőrzést az imaháznál. Lehetnek nehézségek, felügyelő? Hallgatom. Nem, eddig nem nyitották fel. Tehát a pecsét sértetlen. Így van. Nincs folyamatban lévő ügy a felelkezeti iskolánál és imahelynél volt arra utaló jel, hogy nem tartották tiszteletben a bezárásról szóló rendeletet, de azt hiszem, alaptalan volt. Ellenőriztük, a pecsétek a helyükön voltak, igen. Köszönöm. A házi őrizetről? Jelenleg 21 személyt tartunk házi őrizet alatt. Úr, akit ennél az asztalnál jól ismerünk, napi 2-3 alkalommal hív a házi őrizete miatt. Szeretné visszaszerezni a fegyverét. Nem oly rég ellenőriztük ezt a személyt. A mostani helyzetben, ismerve a személy profilját, javasoljuk a házi őrizet fenntartását. Világosan kell látni ebben a dologban. Ő nem radikalizálódott. Ugyanakkor a fegyverhez és a problémához való közelsége miatt radikálisokkal találkozik és jogtalanul fegyvert tart. Ez utóbbit meg is szüntettük. Olyan személyről van szó, akinek ha visszaadjuk a fegyvert, azonnal egy klubba megy. Emberekkel találkozik. Mivel van nála lőszer, veszélyes lehet. Ezért dolgoztunk, ez motivált. Ne felejtsük el, hogy ekkor még olyanokat kerestünk, akiknek megvan a fegyverzetük és a lőszerük, hogy akcióba lendüljenek. Látni kell a teljes képet. Rendben, akkor egyelőre nem változtatunk. 2015. november 15-én közvetlen az események után helyeztünk 2 személyt házi őrizetbe. Itt az eljárás megszüntetését kezdeményeztük a miniszternél. Ezeket december 10-én és 12-én megtettük. Már intézik. Mi az előző héten küldtük tovább. A prefektúra és a központi szolgálat is felterjesztette. A házkutatások lényege a hírszerzés. Nagyon sokféle információt szerezhetünk be így, és ezekből a gyűjtésekből a teljes rendszert apránként feltérképezhetjük, kapcsolatokkal és elkövetőkkel együtt. Az imént hallhatták, hogy nem feltétlen olyan embert helyezünk házi őrizetbe, aki radikalizálódott. Ez a személy engedély nélkül tart fegyvert. Fegyverrel kereskedik. Olyan emberekkel áll kapcsolatban, akik radikalizálódtak. A feltérképezés révén olyan veszélyeket láthatunk, olyan radikális vallási nézeteket vallókat, vagy bizonytalan személyeket találhatunk meg, akik fegyver, drog vagy bűntény közelébe kerülhetnek. Ez az a kapcsolati háló, amit igyekszünk feltérképezni annak érdekében,
hogy elkerüljük a komolyabb merényleteket. A házkutatásokat a kapott információkra alapozzuk. Mindehhez egy bíróra vagy egy ügyészre van szükség, valamint egy büntetőeljárásra. Ez utóbbihoz pedig törvénysértést kell elkövetni. A szükségállapot során előre már a kockázat felmerülésének pillanatában kezelhetünk egy helyzetet. Így lehetőségünk nyílik a szokásosnál erőteljesebb megelőző munkára. Mindig óvatosak vagyunk, amikor eljárást rendelünk el. Ahogy már említettem, nem mehetünk be valakihez az utcáról, hogy házkutatást akarunk tartani. Nincs jogunk hozzá. A szükségállapot a biztonság és a közrend megzavarásának megelőzésére jogosít fel. Mindezzel együtt a jog keretein belül kell maradnunk, tehát akárkihez nem kopogtathatunk be, és nem mondhatjuk, hogy szeretnénk megnézni, mi van nála. A megnyugtató megjegyzések ellenére a közösségi oldalakon nagyon kemény házkutatások képei terjednek. Itt például egy valdoázi halál étterem látható, ahol a tulajdonosról semmiféle terrorista vagy radikális együttműködés nem igazolódott be. Ezt a házkutatást nagyon drágán meg kellett fizetni. A jogállamnak fedhetetlennek kell lennie. Meg kell értenünk, hogy amikor a szükségállapot során rendőri intézkedésre kerül sor, akkor az nem lesz szokványos. Nem mindennapos dologgal állunk szemben. Ennek következtében az utasításaimat és követelményeimet végrehajtók eljárásának módját korrigálni kell. Mert amikor az első órákban szokatlan helyzettel állnak szemben, elkövethetnek hibákat, amit aztán ki kell javítani. Annak ellenére, hogy ezek a félreértések nem túl gyakoriak, a képek a megbélyegzés érzését váltják ki a muzulmán közösségben. Csupán a puhatolózás miatt keresi fel rendszeresen Európa legnagyobb mecsetét Argenteuilben a valdoázi területi hírszerzés. A gyülekezet 4800 hívőt számlál, ami a valóságban ennek a duplája. A helyet katonai védelem alá helyezték a november 13-ai merényleteket követő muzulmán ellenes cselekmények megszaporodása miatt. Egyeztetni szeretnék önnel a szükségállapot keretein belül. Mi van önnel és a... Szalafistállal. Nincs bajom velük, mert tudják, hogy nagyon szigorúak vagyunk ezen a téren. Imádkoznak, majd elmennek, mint mindenki más. A legutóbbi merényletek óta gyanakvóbbak jönnek még? Többen vagy kevesebben? Nem, mint ahogy azt már említettem, 2 mecsetet zártak be. Így ide jönnek imádkozni, ezért kissé többen vannak. A kerületben valóban 2 mecset zárva van. Beszélnek ezekről a bezárásokról? A prédikáció alatt nem, de amúgy igen. Ez érdekelne. Kérdezik, miért zártuk be? Azt szoktam válaszolni, hogy kicsik voltak. És azokkal, akik nem toborozni, hanem beszélni jönnek a prédikáció után, mit csinál? Találkozik velük? Beszél velük? Valakit oda küldök, hogy részt vegyen a beszélgetésben, és olyankor elmennek. Ez a módszerünk. Milyennek érzi a következő hónapokat? Szerintem jó irányban haladunk. Végül is mindig együtt dolgoztunk. Igen, együtt az igazságért. És folytatjuk. A legnagyobb átláthatóságban. Ígyük meg a teát. Tessék. Köszönöm. Omar úr, a fiatalokkal foglalkozó orvos. Jöjjön, hogy reagálnak ön körül a házkutatásokra? A hívők és a muzulmánok részéről is van reakció, amiket a közösségi hálóról is ismerünk. Méltatlan, számos házkutatás módja. Az erőszakos mi voltára céloz? Igen. Illetve szintén a közösségi hálókon számos bizonyíték van arra, hogy az emberek szabadságát korlátozzák, és nem helyén valóan beszélnek velük. A legfőbb panasz a házkutatások végrehajtásán van. Az emberek beszélnek erről, és azt kérdezik, miért. Mások azt gondolják,
hogy ez egy újabb módszer a muzulmán közösség megbélyegzésére. 2015 végén a novemberi merényleteket követően több mint 200 iszlamofób cselekmény történt. Az egész évet nézve megháromszorozódott ez a szám 2014-hez képest. Megadtátok az engedélyt, hogy... Ezekkel az aggasztó számokkal hatalmas felügyelet alatt ünnepelték a franciák a 2016-os új évet. Bernard Cazeneuve, aki kultuszminiszter is, évelején úgy határozott, hogy megnyugtatja a háborgó, megfélemlített, rettegő muzulmán közösséget. Teljes erővel kell harcolni azért, hogy soha ne lehessenek az országunk által elszenvedett tragédiák, a megosztás és a muzulmán ellenes cselekmények alapjai. Van egy másik közösség is, akit a támadások próbára tettek, és akiket szintén meg kell nyugtatni. A Hiperkáser 2015. januári áldozatai előtti tiszteletadáskor Bernard Cazeneuve-nek a megemlékező francia zsidók biztonságának és védelmének a kérésével kell szembenéznie. Bravo! Bravo! Szép munka! Bravo! Szép munka! Szép volt! Gratulálunk! Bravo! Bravo! Köszönjük, amit a miniszter úr tesz, nagyon sokra tartjuk. Éljen a rendőrség! Éljen! Az ideális köztársaság megerősített és egyesített eszménye ellenére a francia társadalom kérdőre von és megosztottá válik. Egy ideje az élénk viták a szükségállapotról egy olyan törvényben testesülnek meg, amely az állampolgárság elvesztését eredményezheti. Hogy ez csak a kettős állampolgárokra vagy az összes franciára vonatkozik, az nem számít Christian Taubira-nak. Mindez az igazságügyminiszter számára az okoktól függetlenül elfogadhatatlan. Elhagyom a kormányt, mert súlyos politikai nézeteltérésünk van. Magamhoz, elköteleződésemhez, harcomhoz és másokhoz hű maradok. Hű maradok magunkhoz. Nem az elvesztésre. Nem a szükségállapotra. Le a szocialistákkal! Le a házkutatással! Le a listázással! Gyanakvással tekintenek a köztársasági elnök felülvizsgálandó javaslatára, hogy a szükségállapot és az állampolgárság elvesztése bekerüljön az alkotmányba. Az utcán rendőrökkel övezve sokan vannak, akik keményebb hangot ütnek meg. Le a rendőrállammal! Helyezzék hatályon kívül! Forradalmat! Forradalmat! Alim Abdelmalek a tiltakozók oldalán harcol, mivel az államtanács felfüggesztette a házi őrizetét. Korábban alaptalanul gyanúsították meg azzal, hogy radikális iszlamista mozgalom részese. 2 hónapot és 4 napot kellett házi őrizetben töltenem. Szorongtam.
Olyan érzéseim voltak, amilyeneket nem ismertem azelőtt. Magány és elhagyatottság. Szörnyű, ha tudjuk, hogy semmit nem csináltunk, és semmi közünk a dologhoz. Ilyeneket kell megélnünk, pedig tudjuk, hogy csak emberek vagyunk, és mindegy, hogy miben hiszünk, vagy hogy hogyan élünk, mi mind franciák vagyunk, akik itt születtünk. Gondolnunk kell a jövő generációra is. Köszönöm. Mi köszönjük. Egy dolog biztos. A szükségállapot és az állampolgárság elvesztése régen elfeledett kísérteteket keltett életre. A második világháború alatt apám az ellenállásban harcolt, és terroristának bélyegezték a náci megszállók, mert fegyvert fogott. Nem csak a független igazságszolgáltatás, hanem a megszállók is annak nevezték. A nemzeti bestelenség volt a nemzeti széthúzásra a megoldás. A polgártársaink semmit nem nyernek, és a terroristákat nem riasztja el ez az alkotmányreform, amely egy gondterhelt, rettegő köztársaság szimbóluma. Egy köztársaságé, amely inkább süllyed, mint sem gyarapodik. Az alkotmány nem egy toldozott-foldozott szöveg, ahová bármelyik kormány kedvére beírhatja a marhasságait. Amíg az alkotmány felülvizsgálatáról szóló viták folytatódnak, a szükségállapotot meghosszabbították május 26-áig. 4 hónappal a szükségállapot elrendelése után a mérleg a következő. Több mint 3450 házkutatás volt az országban. 740 fegyvert foglaltak le, ebből 75 háborús célokra használhatót. 340 házi őrizetet rendeltek el, amiből 70-et meghosszabbítottak. 67 eljárást kezdeményeztek, amiből 55 végződött börtönnel. És 30 terrorizmussal kapcsolatos törvénysértést állapítottak meg. Ki tudja, mi lesz a vége? Ki és milyen indokkal léphet majd ki a szükségállapotból? És vajon meddig tarthatják a tempót a hatóságok a köztársasági elnök által említett háborúval? Narrátor Kassai Károly, magyar szöveg Füzi János, hangmérnök Nagy Balázs, gyártásvezető Boskó Andrea, szinkronrendező Czobor Éva, produkciós vezető Valger Zsófia és Ulman Gábor. A magyar változatot a Digi Kft. Készítette 2016-ban.